végzős koromban nekem még eszembe nem volt az, hogy pár hónapra rá vállalkozó leszek. Pont akkor, amikor kellett volna, hogy teljesítsek, egyszerűen megbénultam. Elkezdtem posztolni különböző videókat, ezek ilyen brutál egyszerű, nagyon gagyi videók voltak. Én meg teljesen el voltam képedve, hogy te jó ég, ezzel lehet pénzt keresni. A te marketing tudásod nagyságrendileg 3 évvel előzi meg az itthoni marketing tudást. Folyamatosan bele kell rakni a munkát abba, amiben igazán hiszel, és előbb-utóbb meg fog térülni. A pénz, amit keresel, gyakorlatilag egyenlő mások beléd fektetett bizalmával. Nekiállhattam volna ennek az egésznek úgy, hogy 10 videóért elkérek nettó fél millió vagy 1 millió forintot. Amikor vállalkozásról vagy karrierépítésről van szó, nagyon fontos szerintem, hogy az elején a cél nem az, hogy hülyére keresd magad. Ha rögtön nagyon sok pénzt akarsz keresni, kevés munkával, akkor nagyon hamar azon fogod kapni magad, hogy semennyi pénzt nem keresel. Üdvözöllek! Nagy Péter vagyok, 23 éves és 5 éve vállalkozom. Ebben az 5 évben 3 vállalkozás sikerült valamekkora sikerig eljuttatnunk, viszont a mostani az eddigi legnagyobb dobásom. Ez a Pioneer Marketing Kft., ami egy online PR és marketing ügynökség. Leginkább short videókat készítünk, szám szerint havonta több mint 900-at, és ehhez tartozik egy 16 fős profi személyzet is. Ebben az 5 évben rengeteget tanultam, és úgy döntöttem, hogy ezt a tudást szeretném veletek is megosztani, hogy hozzám hasonló ambiciózus fiataloknak legyen egy kis támasz, egy kis segítség. Remélem hasznos lesz. 18 évesen, végzős koromban nekem még eszembe nem volt az, hogy pár hónapra rá vállalkozó leszek. Gyakorlatilag mióta az eszemet tudom, én kosarazni akartam. Az volt a célom, hogy egyszer majd az NBA-ben fogok játszani, és ezért gyakorlatilag mindent megtettem. Teljesen abszurd dolgokat. Mondhatni mindenki, aki körülvett, az szinte teljesen hülyének nézett, mert egyszerűen nem volt normális az az életforma, amit én követtem. Csak hogy néhány példát mondjak, napi szinten 6-8 órát edzettem, ez gyakran több volt, mint amennyit alvással töltöttem, amennyire a körülmények engedték, igyekeztem figyelni az étkezésemre, folyamatosan csak a játékon járt az eszem, bármennyi szabadidőm volt, folyamatosan azzal töltöttem, hogy könyveket olvasok mind edzésről, mind táplálkozásról, légzésről, bármiről, ami minimálisat is tud segíteni nekem. Folyamatosan YouTube videókat néztem, folyamatosan kerestem az új edzésterveket, ki is próbáltam azokat, tehát mindent konkrétan megtettem érte. Emlékszem, hogy mikor iskolában ültem, akkor is gyakorlatilag folyamatosan azon gondolkodtam, hogy hogy tudnék jobb játékos lenni. A füzeteim gyakorlatilag tele voltak azzal, hogy a különböző játékokat felrajzoltam, ki mikor, hova fut, ki mikor, kinek passzol, mikor van helyzet, mikor kell dobni. És egy idő után már annyira nem érdekelt az egész iskola, hogy folyamatosan gyakorlatilag a saját kis könyveimet olvastam órán. Emlékszem, hogy volt olyan, hogy úgy mentem be órára, hogy nem vittem füzetet, tollat, csak egy könyvet, ami nem biológiáról szólt, amilyen óra volt éppen, hanem a légzésről, és tökre nem érdekelt, hogy kiveszi észre, tanárok mit fognak szólni, egyszerűen nem tudtam vele foglalkozni, nekem olyan szinten az volt a fontos, hogy én egy jobb játékos legyek, hogy teljesen figyelmen kívül hagytam minden egyebet. Viszont annak ellenére, hogy ennyire sok munkát beletettem, folyamatosan volt egy olyan érzésem, hogy ez nem elég. Mégpedig azért, mert pont akkor, amikor kellett volna, hogy teljesítsek, egyszerűen megbénultam. Edzésen gyakorlatilag bármilyen trükköt, bármilyen dobás, bármilyen feladatot 10-ből 9-szer tökéletesen végre tudtam hajtani, aztán amikor fölmentem meccsen és teljesíteni kellett volna, nem ritkán kezdtem azzal, hogy azonnal elrúgtam a labdát. Illetve kialakult bennem egy frusztráció is, amiatt, mert nagyon sok dologra nem volt befolyásom. Csupa olyan döntési pozícióban lévő ember vett engem körbe, akik nem mások érdekeit nézték, hanem a saját önző érdekeik alapján hoztak döntéseket. Ez alapvetően nem is volt egy boldog időszak, viszont úgy voltam vele, hogy nekem van egy célom, és hogyha ez kell ahhoz, hogy én azt elérjem, akkor teljesíteni kell. Alapvetően most visszanézve, én nagyon hálás vagyok, hogy ezek a dolgok mind megtörténtek. Természetesen akkor, amikor történtek, akkor nem éppen volt egy boldog időszakom, viszont egy biztos, hogy megtanultam nagyon keményen dolgozni. Hiszen hiába nagyon sok munkát tettem bele ebbe az egészbe, mindig egy nagyon pici eredményt visszakaptam. És egyértelművé vált a szememben, hogy ha valamibe még több és még több munkát rakok bele, akkor egyszerűen az eredmények is jobbak és jobbak lesznek. Múltak így az évek, hogy folyamatosan dolgoztam, és mindig egy picit jobb és egy picit jobb lettem, viszont végzős évem előtti nyáron eszembe jutott így a semmiből, hogy
miért is ne indítanék egy Instagram oldalt, ahol megosztom a különböző erőedzéseimet, kosáredzéseimet, különböző trükköket mutatok be, vagy különböző gyakorlatokat, hiszen lehet majd egyszer valaki ezt meglátja, és abból nekem valami jó fog származni. Elkezdtem posztolni különböző videókat, ezek ilyen brutál egyszerű, nagyon gagyi videók voltak, viszont fura módon elkezdték ezt mások nézni. Elkezdték lájkolni, egyre több követőm lett, és elkezdtem bármennyire is népszerű lenni az online térben. Csinálgattam a kis videóimat, és egyik nap kaptam egy üzenetet valakitől, aki egy ilyen kosárlabdázó team page-et üzemeltet, hogy amúgy ő nagyon szívesen megosztaná az én egyik videómat. Hát brutálisan örültem, megosztotta, majd jött egy csomó új követőm. És az jutott eszembe, hogy tök jó, hogy ő megosztotta, viszont mi lenne, hogyha én is csinálnék egy hasonló oldalt, majd arról néhány követőt átirányítanék magamhoz, és ez el is indult. Elkezdtem egyszerre 2 Instagram oldalt építeni. Alapvetően ezen a ponton még nekem nem jutott eszembe, hogy ez egy vállalkozás is lehet, nekem csak annyi jutott eszembe, hogy tök jó, mert így elkezdenek ismerni engem. Egyszer csak kaptam egy Instagram üzenetet, amiben az állt, hogyha megosztok egy bizonyos Instagram sztorit, valami nem is tudom, kosárlabdázós karkötő volt benne, akkor én kapni fogok $5. Én meg teljesen el voltam képedve, hogy te jó ég, ezzel lehet pénzt keresni. Megosztottam a sztorit, meg is kaptam az $5, mondhatni vérszemet kaptam. Elkezdtem egyre több és több követőt építeni, egyre több megkeresésem volt, és eszembe jutott az is, hogy mi lenne akkor, hogyha ahelyett, hogy más termékét árulom, ahelyett egy sajátot árulnék. Ezen a ponton elkezdtem saját termékeket is készíteni, majd azokat reklámozni az Instagram felületén, és így bevételhez jutni. Hogyha időrendben szeretnék haladni, akkor ez volt az a pont, amikor bátyámmal eldöntöttük, hogy indítani fogunk egy közös vállalkozást, ami edzéshez lesz köthető, és az első ötletünk az volt, hogy edzők leszünk, hogy nyitni fogunk egy edzőtermet, és hasonlók. Én ezen a ponton elkezdtem készülni arra, hogy egy kettlebell instruktori képzést össze fogok hozni. Ezt a képzést úgy képzeljétek el, hogy elképesztően nehéz és elképesztően megterhelő. Én erre nagyságrendileg 8 hónapot tudtam készülni, és pont át tudtam menni. Ezzel gyakorlatilag elmondhatom magamról, hogy én vagyok talán a világon a legfiatalabb ember, aki Strong First Gear instruktori képzést végzett el, és én ezzel kezdtem el másokat oktatni. Az edzőtermet végül úgy csináltuk meg, hogy nem volt valami sok pénzünk, úgyhogy egy lakótelepi garást tudtunk kibérelni, és azt csináltuk meg úgy, hogy valamennyire alkalmas legyen edzésre. Ez a garázs ez olyan volt, hogy igazából télen, sőt télen nem is, ősszel, szeptemberben már nem tudtuk befűteni. Vittünk oda különböző fűtőtesteket, és lehet, hogy még fél órával az edzés előtt mentünk oda, de gyakorlatilag jéghideg volt. És arra kényszerültünk, hogy át kell költöznünk egy nagyobb helyre, pénzünk még ezen a ponton szintén nem volt. És megkockáztattuk azt, hogy kiveszünk egy nagyobb helyet, amit be is lehet fűteni, és akkor majd ott minden jó lesz. Igen ám, csak aztán jöttek a Covid lezárások, és hát kénytelenek voltunk azt szüneteltetni. Szombat délután van, és eljöttem egy kicsit edzeni. Az az igazság, hogy mióta cégem van, és azt építem, gyakorlatilag hónapról hónapra egyre kevesebbet tudok mozogni. Ennek hatására pedig eljutottam oda, hogy úgy érzem magam, mint egy rakásszar, és ez kifejezetten zavar, hiszen 2-3 évvel ezelőtt kifejezetten sportosnak számítottam. A mai nap még nem arról fog szólni, hogy óriási súlyokat fogok mozgatni, illetve nagyon magas ismétlés számokat fogok csinálni, sokkal inkább arról, hogy hengerezek, nyújtok és gyakorlom a mozgásokat. És ha bárkiben felmerül, hogy miért ennyire üres az edzőterem, nos, az a helyzet, hogy ez az edzőterem volt az egyik első vállalkozásom, amit testvéremmel közösen csináltunk. Az edzőterem 5 évvel később is stabilan üzemel, sőt terjeszkedik mind méretben, mind pedig létszámban. Igaz, tulajdonrészem már nincsen benne. Ennek ellenére szerencsére van kulcsom, tudom a riasztót, és azt is látom, hogy mikor teljesen üres, és akkor szeretek bejönni. Bent múlt az idő,
Az online vállalkozásba raktam bele még több munkát, ezáltal egyre több bevételt tudott azt termelni, illetve egy idő után hála az égnek feloldották a Covid korlátozásokat is, és az edzőtermet is egyre nagyobb üzemben tudtuk csinálni. Egy idő után már más edzők is dolgoztak ott, gyógytornászok, gyógymasszőrök, és folyamatosan fejlődtünk, mind az online térben, mind pedig az offline térben. Ez az időszak gyakorlatilag 2 évig tartott, folyamatosan fejlődött az edzőterem, egyre nagyobb volt, egyre többen dolgoztunk benne, és az online vállalkozás is szépen fejlődött. A csúcson nagyjából 330 000 Instagram követővel büszkélkedhetett, és már társam is volt benne. Hogyha mond bárkinek bármit az a név, hogy Stephen Curry, akkor az ő egyik edzője volt ebben a társam, akinek volt saját edzésprogramja, amit közösen árultunk. Történt aztán, hogy az egyik személyi edzettem, aki egy nagyon sikeres vállalkozó volt, mondta, hogy szeretne indítani egy mastermind klubot, és szeretné, hogyha én is ott lennék, mert Vác környéki fiatal vállalkozókat akar ez felölelni. Én mondtam, hogy természetesen mindenképpen szeretnék benne lenni, és azt hiszem a 3. alkalom volt, amikor külső szakértőt hozott be, aki egy webshop szakértő volt. Az volt a tematika, hogy ő megnézte mindenkinek a weboldalát, és véleményezte, hogy kinek milyen, hogyan lehetne rajta javítani. És én nagyon erősen el voltam már mélyülve abban, hogy hogyan kell egy jó online jelenlétet felépíteni, hogyan kell egy jó weboldalt megcsinálni, hiszen gyakorlatilag folyamatosan azzal foglalkoztam, hogy egy elképesztően erős piacon, úgy, hogy az angolom nem a legtökéletesebb, próbáltam eladni a saját termékeimet, és hát azért meg kellett szenvedni, mondjuk finoman. Ezen a mastermind ülésen, amikor az én weboldalamra került a sor, akkor csak annyit tudott mondani, hogy ez nagyon jó, ebbe ő nem nyúlna bele, ez nagyon ki van találva, ez gyakorlatilag így tökéletes, ahogy van, csak még több marketinget kell mellé tenni. Ez nekem nagyon jól esett, majd gondolkodtam azon, hogy akkor még több marketing, meg ez hogyan, meg merre, és rá 2 napra azzal az adott személyi edzettemmel, aki meghívott a mastermindba, beszélgettem erről, és azt mondta, hogy neked ezzel kellene foglalkoznod. És bevallom őszintén, én már gondolkodtam azon, hogy ezzel akarok foglalkozni, de valahogy nem éreztem azt, hogy erre képes lennék, hogy még nem tartok ott, ahol kellene tartanom ahhoz, hogy ezzel foglalkozzak. Tehát, hogy tényleg nagy cégeknek én tanácsot adjak, vagy kivitelezzek, tehát el nem tudtam képzelni, hogy én erre képes lennék. Viszont mondta, hogy de, ki kéne próbálnod, mert idézve a szavait, a te marketing tudásod nagyságrendileg 3 évvel előzi meg az itthoni marketing tudást. Ez mondjuk abban is mérhető volt, hogy nagyjából egy ilyen 3-4 évvel vagyunk lemaradva a nemzetközi piachoz képest marketing területen. Ezen én gondolkodtam, majd azt mondtam neki, hogy jó, rendben, akkor a te egyik vállalkozásodat csinálnám ingyen. Ő belement, és elkezdtem a kivitelezést. Elképesztően rossz videókat csináltam neki, gyakorlatilag mindent is rosszul csináltam, tehát hogy amit lehetett, azt én el is rontottam, ennek ellenére tudtam fejlődni, és eredményeket felmutatni. Ezen a ponton volt az, hogy gyakorlatilag ezt az ő ismerősi közege, ahol nagyon sok sikeres vállalkozó volt, elkezdte látni, és elkezdték nem érteni, hogy vannak ilyen jó eredményei, hiszen egy nagyon szűk piachoz kommunikál az a vállalkozása. Aztán hát kiajánlott engem, és így történt az, hogy gyakorlatilag a 3. ügyfelem volt Magyarország egyik piacvezető vállalkozása, ahol szintén nagyon jó eredményeket tudtunk elérni. Majd az egész Pioneer Marketing gyakorlatilag úgy fejlődött, hogy mindig sokkal lejjebb pozícionáltuk magunkat, tudásban és árban, viszont mindig voltak referenciáink, amikkel el tudtunk adni újabb és újabb és újabb vállalkozásoknak. Egy idő után már kevés is voltam ahhoz, hogy a teljes kivitelezést magamra tudjam vállalni, hiszen nekem még ott volt az edzőterem. A vállalkozás 2. hónapjában meg is volt az első alvállalkozóm, rá 2 hónapra a következő, aztán már teljes állású munkatársaim is voltak, és szépen lassan elkezdtük felépíteni magunkat oda, hogy annak ellenére, hogy ez a vállalkozás 2,5 éve indulgatott. Most ott vagyunk, hogy több mint 60 cégnek kivitelezünk folyamatosan, és 16 teljes értékű munkatársunk van. Konklúzió ebből az egészből. Ez a sztori számomra azt bizonyítja, hogy folyamatosan bele kell rakni a munkát abba, amiben igazán hiszel, és előbb-utóbb meg fog térülni. Viszont egy nagyon gyakori probléma, amit én sok fiatalnál látok, hogy sokkal magasabbra pozícionálja saját magát és a tudását, mint a piac. Emiatt nem tudnak előre haladni. Péntek reggel van, és megérkeztünk Dunakeszire.
egy csodaszép bányatóhoz, ahol csapatépítőt fogunk tartani. 14-en leszünk a mai napon. Nagyjából egy ilyen 6-7 órás programra lehet számítani. Horgászni fogunk, illetve sütögetni is fogunk, jó kis tóalmási termékeket. Remélem sok mindent fogunk fogni. Meg is érkeztünk, itt áll mellettem Pap Dániel, aki különben az egyik projektvezetőnk, és közben futtat egy YouTube csatornát is Fisherman néven, ahol óriási horgászatokat oszt meg. Mit fogunk csinálni, Dani? Hát itt vagyunk a Dunakeszi Kavicsbánya tavon, és én azt terveztem, hogy egy partszéli pecát fogunk csinálni, pontra fogunk horgászni, nézzük meg, hogy mi sül ki belőle. Me gustan los aviones, me gustas tú, me gusta viajar, me gustas tú, me gusta la mañana, me gustas tú, me gusta el viento, me gustas tú, me gusta soñar, me gustas tú, me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú. Me gusta volver, me gustas tú. Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta la montaña, me gustas tú. Pénzkeresés pénz nélkül. Igenis lehetséges, viszont, mint minden az életben, jelentősen nehezebb és összetettebb, mint azt állítani, hogy lehetetlen. A következő pár percben olyan tanulságokat szedtem össze, amik nekem elképesztően sokat segítettek abban, hogy megértsem azt, hogy hogyan lehet a semmiből gyakorlatilag értéket előállítani. Vannak köztük olyan dolgok, amiket mondhatni a kezdetektől tudtam, vannak olyan dolgok, amiket egyszerűen csak csináltam, és később jöttem rá, hogy ja, hogy ez volt, illetve lesznek olyan dolgok, amiket időközben szedtem magamra. Először is nézzük meg, hogy mi az a pénz. A pénz az gyakorlatilag egyenlő bizalommal. A pénz a cserekereskedelmet váltotta fel, hiszen idővel az már nem nagyon volt fenntartható. Lássuk be, hogyha nekem van 3 kiló búzám, és nekem egy tyúkra van szükségem, akkor viszonylag nehezen fogok olyan embert találni, akinek van egy tyúkja, teljesen feleslegesen, és 3 kiló búzára van szüksége. Pénzt mindnyájan valami olyasmiért adunk, amiről azt gondoljuk, hogy legalább annyira értékes, mint az összeg, amit adunk a másiknak. Amikor vásárolunk, valójában elcseréljük a pénzünket valamire, ami nekünk értékesebb lesz, mint a pénz, amit adtunk, és kialakul egy win-win helyzet. Ha egyik napról a másikra mindnyájan megegyeznénk abban, hogy a pénz, amit használunk, gyakorlatilag értéktelen, akkor viszonylag hamar vissza kellene térnünk a cserekereskedelemhez, ami így a 21. században viszonylag nehezen lenne fenntartható. Lássuk be, hogyha venni szeretnénk egy iPhone-t, akkor elég fura lenne mondjuk 3 kiló búzát, egy tyúkot, meg mondjuk egy csokit adni az Apple-nek. Visszatérve az eredeti gondolathoz, hogy a pénz az gyakorlatilag egyenlő bizalom, azt mondhatjuk, hogy ha eléred, hogy mások bízzanak benned, akkor lesz pénzed. Így pedig a pénz, amit keresel, gyakorlatilag egyenlő mások beléd fektetett bizalmával. Na de hogyan fogod elérni, hogy mások bízzanak benned? Ahhoz, hogy bízzanak benned, szükséged van tudásra. Olyan tudásra, ami lehetővé teszi, hogy dolgokat létrehoz, irányíts, vagy éppen kezelj. Teljesen rendben van az, hogyha kezdő vállalkozóként vagy pályakezdőként nem keresel még rengeteg pénzt. Miért is keresnél? A piac még nem bízik benned eléggé. Én, amikor elkezdtem a tartalomgyártást, 0 forintot kértem érte cserébe, és nagyon hálás voltam, amikor elfogadták az ajánlatomat. Hiába volt már egy sikeresnek mondható vállalkozásom, és gyártottam tartalmat évek óta, egyszerűen a marketing kivitelezés egy teljesen új terep volt számomra. Az volt a célom, hogy tanuljak és létrehozzak valamit. Nekiállhattam volna ennek az egésznek úgy, hogy 10 videóért elkérek nettó $500 000 vagy 1 millió forintot, csak akkor 2,5 évvel később még mindig az első, mondhatni, hülyét keresném, aki elfogadja az ajánlatomat. Létre kellett valamit hoznom, mint kivitelező ahhoz, hogy azt mondhassam, hogy igen, én ehhez értek, és vállalom a felelősséget. Miközben ezt a videót csinálom, eszembe jutott, hogy talán érdemes lenne egy picit bővebben is kifejtenem, hogy
Miért kezdtem el ezt a projektet? Ennek 2 fő oka van. Az egyik az, hogy amikor elkezdtem vállalkozni, akkor nem igazán vettek körbe olyan emberek, akik tudtak volna releváns segítséget nyújtani. Így az egyetlen dolog, amire támaszkodhattam, az, hogy könyveket olvasok, illetve online anyagokat nézek. Ezek az anyagok rengeteget segítettek, illetve nem utolsó sorban tök jó szórakozási forma is volt, hiszen nagyon érdekelt ez a világ, úgyhogy úgy tanultam, hogy közben szórakoztam is. Ezeknek az anyagoknak köszönhetem azt, hogy amikor életemben először találkoztam valakivel, aki ténylegesen tudott segíteni vállalkozásban, segített is. Hiszen látta bennem, hogy már megvannak a stabil alapok, hogy elszánt vagyok, hogy tudatos vagyok, és hogy érdemes velem foglalkozni. A másik ok pedig az, hogy az utóbbi időben nagyon elszaporodtak azok a típusú videók, hogy egy fiatal, sikeres vállalkozó, realisztikus napja, hete, hónapja, bármilyen. Na most általában ezekről a videókról mindent el lehet mondani, csak azt nem, hogy realisztikusak bármennyire is. A sikeres jelzőt mindenki döntse el, hogy megkaphatják-e, viszont nagyon fontos, hogy általában sokkal többet mutatnak, mint ami valójában van. Ezek a videók mind PR videók. Nem arról szólnak, hogy bemutassák nektek, hogy valójában milyen egy vállalkozást felépíteni, hanem arról szólnak, hogy nekik mennyire jó. Ezt abból is fel tudjátok mérni, hogy nekik jellemzően nincsenek rossz napjaik, nincsenek nehéz napjaik, de a nehéz napjaik is valójában igazából könnyűek, mert nagyon könnyen túljutnak mindenféle akadályon. Azok az emberek, akik jellemzően ilyen videókat készítenek, egyáltalán nem azzal a céllal készítik, hogy leendő fiatal vállalkozóknak segítsenek, vagy egy kis betekintést nyújtsanak. Jellemzően a háttérben meg szokott bújni egy fizetős kurzus, vagy tanácsadás, vagy mentorálás, vagy bármi hasonló, és ne értsetek félre, nekem nem a tanácsadásokkal, mentorálásokkal, vagy éppen online kurzusokkal van bajom, én is többet vásároltam életemben, és nagyon sokat segítettek. A probléma itt azzal van, hogyha valaki olyan árulja, aki valójában nem ért ahhoz, amiről a kurzusa vagy mentorálása szól. Mivel én első kézből tudom, hogy milyen egy céget építeni fiatalon, ezért engem nem vernek át, tudom, hogy egy hazugság az egész, és alapesetben nem is érdekelne, viszont van itt egy nagyon fontos dolog, ami miatt elkezdtem erről beszélni. Mégpedig az, hogy egy eltorzított valóságképet nyújtanak a fiataloknak. Egy igazán nagy és sikeres céget nem lehet úgy felépíteni, hogyha valaki folyamatosan nyaral, egyszer Balin, egyszer Dubajban, egyszer pedig Miamiban, és úgysem lehet, hogy könnyű délutánjaid vannak, vagy tele vagy hobbikkal, amiket folyamatosan űzöl. Az én esetemben ez az egész úgy néz ki, hogy heti szinten minimum 80 órát dolgozok, de van, hogy több mint 100-at. És ez az, amivel ténylegesen el lehet érni eredményeket. Ne higgyetek abban, hogy napi 1-2 óra munkával ti milliómosak lesztek, aztán mehettek ki Dubajba autókat bérelni, mert ez nem így működik. Ezek a típusú tartalmak kizárólag abból a célból jöttek létre, hogy esetleg kipróbáld otthon, hogy milyen fölépíteni egy webshopot napi 1 óra munkával, majd miután nincsenek sikerek, utána nagyon könnyen eladják neked azt, hogy figyelj, ezt meg ezt rosszul csinálod, de hogyha ezt a 2 apróságot megváltoztatod, akkor rengeteg pénzt fogsz keresni. Ez egy egyszerű átverés. Vállalkozást csak úgy fogsz tudni építeni, hogyha rengeteget tanulsz és rengeteget dolgozol. És még egyszer kiemelném, nem az online kurzusokkal, illetve mentorációkkal van problémám, hanem azzal, hogy olyan emberek tartják, akik nem értenek jellemzően semmihez, és az összes tartalmuk arról szól, hogy nagyon kevés munkával, nagyon könnyen, nagyon sok pénzt fogsz keresni. Miután meglett az első ügyfelem, el tudtam nyerni másoknak a bizalmát annyira, hogy pénzt is kapjak a tartalomgyártásért cserébe. És nem milliós összegeket, hanem videónként 5-6 ezer forintot. Emlékszem, hogy amikor az első komolyabb tárgyalásomra mentem egy több milliárdos céghez, akkor elképesztően izgultam. Teljes előadással készültem, hogy elmagyarázom nekik, hogy hogyan működik a közösségi média, és én hogyan tudok nekik segíteni. Elképesztően izgultam, majd a tárgyalás végén adtam egy ajánlatot, ami gyakorlatilag a legkisebb számot tartalmazta, amit akkor el tudtam képzelni, hogy azért bármennyire komolyan vegyenek, de hogy tényleg nem egy csillagászati dologról van szó. És emlékszem, hogy nagyjából 2 nappal később fel is hívott az ügyvezető, és mondta, hogy Peti, gyakorlatilag minden az ellen szól, hogy mi elkezdjünk közösen dolgozni, 2 dolgot kivéve. Az egyik a jó referencia, a másik pedig az, hogy
nagyon jó előadást tartottam. Majd ezután lealkutta az árat gyakorlatilag a felére. Én pedig úgy voltam vele, hogy teljesen természetesen ebbe én belemegyek, mert ez egy óriási lehetőség a számomra. Szinte egyből, miután megkaptam ezt a hírt, hívtam is a könyvelőmet, hogy akkor ezt az egyéni vállalkozás dolgot engedjük el, és jegyezzük be a Kft-t, és ha jól emlékszem, egy hétfői napon lett bejegyezve a Kft-m, és a keddi napon írtunk alá ezzel az ügyféllel. Ez volt az a pont, amikor elhittem, hogy tényleg ez a tevékenységem egy kifejezetten nagy dologgá és ki tud fejlődni. Amikor vállalkozásról vagy karrierépítésről van szó, nagyon fontos szerintem, hogy az elején a cél nem az, hogy hülyére keresd magad. Óriási érték maga a lehetőség, a kapcsolatépítés, a tanulás, a fejlődési lehetőség, és persze az, hogy létrehozhatsz valamit, ami később elnyeri másoknak a bizalmát. Ha rögtön nagyon sok pénzt akarsz keresni kevés munkával, akkor nagyon hamar azon fogod kapni magad, hogy semennyi pénzt nem keresel. Meg kell érteni, hogy te beárazhatod magad bárhova, csak hogyha a piac nem ért egyet, akkor nem fogsz nulláról az egyre lépni. Mi nem egy üzletet buktunk el, amiatt, mert nem prezentáltuk magunkat megfelelően, és nem nyertük el a bizalmat. És ezek között voltak olyan tőkéjű cégek is, akiknek, hogyha az anyagi helyzetét összehasonlítjuk a saját anyagi helyzetemmel, akkor az a helyzet, hogy én egy csomag rágónak a vásárlását jobban megérzem, mint az, hogy ők kifizetik a mi szolgáltatásunkat. Nem az árral volt a gond, hanem nem kaptunk elegendő bizalmat. Az egész karrierednek vagy vállalkozásodnak arról kell szólnia, hogy egyre nagyobb és nagyobb bizalmat keltesz másokban. Ennek pedig az a kulcsa, hogy mindig sokkal többet adsz, mint amit mások elvárnának. Nem elég azt teljesíteni, amit megígértél, hanem még annál is többet kell nyújtani. Ez az igazán gyümölcsöző üzleti kapcsolatoknak a titka. És valójában ez az egész értékesítésnek is az alapja. El kell érned, hogy a potenciális ügyfél bízzon benned, és bízzon abban, amit kínálsz, és meg fog köttetni az üzlet.